Ford Schritt. Úgy hangzik, mint valami bónusz, amit egy sötét fantasy RPG-ben oldasz fel. Németül annyit tesz, haladás. De a Ford Schritt nem csak egy szó, ez egy acélba ütött védjegy. Olyan traktoroké, amelyek úgy szammogtak végig a sáros szántóföldeken, mintha küldetésük lenne egy olyan központi tervezőtől, aki életében nem ért hozzá a földhöz. Ha öltél már bele órákat farming szimulátorok moddolásába, vagy vidéken nőttél fel, és láttál egyet ezek közül a szögletes zöld gépek közül, amik még mindig úgy mennek, mint egy makacs főellenség, akkor már tudod, ezek a dolgok nem döglenek meg, csak várnak. A Ford Schritt mint márka egy egész rendszerhez tartozott, amely magát a haladást próbálta megtervezni, nem csak mérni. De mi is pontosan a Ford Schritt? Egy traktormárka persze, de egyben egy történet is egy országról, ami már nem létezik. Egy rendszerről, ami le akarta körözni a riválisát, és gépekről, amik valahogy mindkettőt túlélték. Vágjunk is bele! Ahhoz, hogy megértsd a Ford Schrittet, nem a traktorokkal vagy a kombájnokkal kell kezdened, hanem a romokkal és a háború utáni szorongással. 1945 után Németország két különböző kísérletre szakadt szét. Az egyik a piacgazdaságra és a Marshall terv pénzére támaszkodott, a másik pedig szovjet befolyás alatt épített tervgazdaságot. A keleti oldalnak, a későbbi Német Demokratikus Köztársaságnak brutális feladattal kellett szembenéznie, újjáépíteni az ipart, élelmezni a lakosságot és bebizonyítani, hogy a rendszere képes felvenni a versenyt. A mezőgazdaság e kihívás középpontjában állt. Az élelmezésbiztonság nem választható opció, hanem az alapvető minimum. Az államnak gépekre volt szüksége rengetegre, és nem hobbi gazdaságokba szánt finomhangolt kézműves traktorokra. Szabványosított, skálázható és javítható igáslovak kellettek. Így a kormány nagy államilag ellenőrzött vállalatcsoportokba szervezte át az ipart. Az egyik kulcsszereplő, az Industrieverband-Fahrzeugbau, röviden IFA, több kategóriában is felügyelte a járműgyártást, beleértve a mezőgazdasági gépeket is. Ebben a struktúrában született meg a Ford Schritt, mint mezőgazdasági márka. Maga a név, haladás világosan jelezte a szándékot. Nem volt finomkodó, nem volt ironikus, egyszerű kinyilatkoztatás volt. A kollektivizált mezőgazdasági üzemeknek, a mezőgazdasági termelőszövetkezeteknek megbízható felszerelésre volt szükségük. A nyugati gyártók ugyan kínáltak fejlett gépeket, de a hozzáférés politikai és gazdasági okokból korlátozott maradt. Így az NDK felépítette a saját ökoszisztémáját, alkatrészeket, gyárakat, elosztóhálózatot és képzést. És itt jön a csavar. A kényszer szült egyfajta mérnöki fegyelmet. A tervezésnél szempont volt a robosztusság, a könnyű karbantarthatóság és a szabványosítás. Ha a géped elromlik egy TS-ben, nem vársz egy határ túloldaláról érkező specialista technikusra. Megjavítod azzal, amit van. A haladás ebben a kontextusban nem a csillogó innovációt jelentette. Olyan traktorokat jelentett, amelyek a legnagyobb hidegben is beindulnak, és akkor is mennek tovább, amikor minden más összeomlik. Az 1950-es évek végére és az 1960-as évekre a Ford Schritt a kelet-német mezőgazdasági gépgyártás alappillérévé vált. Nem piaci alapú márkaként, hanem a nemzeti mezőgazdasági célokhoz igazított, összehangolt ipari teljesítményként. A termelés olyan kulcsfontosságú helyszíneken összpontosult, mint a traktorokra szakosodott Schönebeck vagy a kombányairól ismert szászországi Neustadt. Az Industrieverband-Fahrzeugbau irányítása alatt ezek a gyárak tervszámokat követtek, ami azt jelentette, hogy a modellfejlesztés és a kibocsátás szigorúan strukturált maradt. A gépek ezt a szemléletmódot tükrözték. A Ford Schritt tervezése a szabványosításra épült. Kevesebb változat, közös alkatrészek és egyszerű karbantartás. A nagyüzemi mezőgazdaságban a következetesség csökkentette a betanulási időt és leegyszerűsítette a javításokat. Az ET traktorsorozat vált e rendszer központjává. Az 1960-as évek végén bevezetett Ford Schritt ZT300 egy 4 hengeres dízelmotoron keresztül nagyjából 100 lóerős teljesítményt nyújtott, ami elegendő volt a TS-ek nehéz terepmunkáihoz. Utódja a Ford Schritt ZT320 erre az alapra épített továbbfejlesztett hidraulikával és valamivel nagyobb teljesítménnyel, apró finomításokkal, amelyek sokat számítottak a napi munka során. A kombájnok hasonló logikát követtek. Az olyan modellek, mint az E512 a bonyolultság helyett a megbízhatóságra és a könnyű szervizelhetőségre összpontosítottak. A kezelők speciális szerszámok nélkül is elvégezhették a rutinkarbantartást, ami komoly gyakorlati előnyt jelentett vidéki körülmények között.
Ez a megközelítés egy csendes hatékonysággal működő rendszert hozott létre. A gazdák ismerős gépekkel dolgoztak, a szerelők ismert alkatrészekkel foglalkoztak, a munkafolyamatok pedig kiszámíthatóak maradtak. A termelékenység ezen a kereten belül javult, nem gyors innovációval, hanem stabilitással. Ugyanakkor ez a struktúra korlátokat is szabott a fejlődés sebességének. A tervezési változtatások óvatosan, néha lassan mentek végbe. A Ford Schritt nem kergette a folyamatos frissítéseket, olyan gépekre koncentrált, amelyek meglepetések nélkül képesek voltak folyamatosan dolgozni, és éveken át ez elégnek is bizonyult. A Ford Schritt nem elszigetelten működött. Egy olyan világban létezett, amelyet ideológiák osztottak ketté, de a kereskedelem összekötött. Néha közvetlenül, néha közvetítőkön keresztül. A keleti blokkon felül a Ford Schritt megszokott látvánnyá vált. A szovjet rendszerhez igazodó országoknak szükségük volt a mezőgazdaság képesítésére, az NDK pedig beszállítóként pozícionálta magát. Ezek a gépek megjelentek Kelet-Európa szerte, sőt, kereskedelmi megállapodások révén Afrika és Ázsia egyes részein is. Eközben a nyugati vállalatok, mint például a KCH egyre fejlettebb traktorokat fejlesztettek, nagyobb hatékonysággal, jobb ergonómiával és komplexebb rendszerekkel. A szántóföldeken két különböző tervezési filozófia feszült egymásnak csendben. Itt jön a dialektika. A Ford Schritt a robosztus egyszerűségben jeleskedett, kevés elektronika, egyszerűbb helyszíni javítások, kiszámítható teljesítmény. A korlátozott infrastruktúrájú régiókban ez többet számít, mint a legmodernebb funkció. Egy traktor, amelyik megy, többet ér, mint egy traktor, amelyik mindent megígér, de nyomás alatt felmondja a szolgálatot. Másrészről a nyugati gépek egyre magasabbra tolták a termelékenység határát. A precizitás, a kényelem és az üzemanyag hatékonyság idővel összeadódik. Azokban a rendszerekben a gazdák nagyobb hozamot tudtak kisajtolni egy hektárból, feltéve, hogy a körülmények adottak voltak. Melyik oldal nyert? Ez a korlátoktól függ. A Ford Schritt gépek ott virágoztak, ahol a tökéletlen körülmények közötti megbízhatóság volt a legfontosabb. A nyugati gépek ott domináltak, ahol a tőke, a karbantartás és az infrastruktúra elbírta a bonyolultságot. Nincs itt egyértelmű hős, csak különböző megoldások különböző problémákra. Valahol a világban egy Ford Schritt traktor éppen túlél 3 tulajdonost, 2 kormányt és legalább egy fickót, aki azt hitte, gyűjtői darabot vesz, majd rájött, hogy a géptől még mindig elvárják a melót. Aztán beüt 1989, és minden, ami a Ford Schrittet egyben tartotta, egyszerűen szétesik. Ledől a berlini fal, 1990-ben következik az újraegyesítés, és a játékszabályok egyik napról a másikra megváltoznak. A Ford Schritt többé nem egy tervezett rendszeren belül működik. Most már ki van téve a piacnak, a piacot pedig nem érdekli, mire terveztek téged. Csak azt kérdezi, nyereséges vagy-e, és tudod-e tartani a tempót. Évtizedeken át a márkának egy dolga volt: építsen gépeket, amik működnek, tartsa mozgásban a gazdaságokat, és ne bonyolítsa túl a dolgokat. Hirtelen ez a logika elavultnak tűnik. A tőkeerősebb versenytársak már nem ugyanazt a játékot játsszák. 1997-re a betakarítógépes üzletág a Case IH-nál köt ki. Neustadt a kombájngyártás európai központjává válik, majd 2 évvel később a Case New Holland Egyesülés beolvasztja ezt a tevékenységet egy nagyobb, globális struktúrába. A Ford Schritt ezen része nem tűnik el. Elnyelik, lecsupaszítják és átépítik olyasmivé, ami illeszkedik az új rendszerbe. A márka többi része nem kap ilyen átmenetet, elhalványul. Gyárak zárnak be, az eszközöket eladják, és a Ford Schritt, mint egységes ipari erő, többé már nem értelmezhető. Aztán váratlanul a név újra felbukkan, nem Németországban, hanem Kínában. 2016 körül Qingdaoban megjelenik a Ford Schritt Agritech, ugyanaz a név, más valóság. Az összeszerelés Kínába költözik, a német mérnöki munkára és örökségre hivatkozva. Ez nem az eredeti vállalat közvetlen folytatása, inkább egyfajta feltámasztás, amely arra az emlékre épít, amit a Ford Schritt egykor képviselt. 2019-re a cég már a kínai mezőgazdasági fejlesztések részeként működik. Kiállítanak a Xiamen szakvásáron, támogatásokat szereznek a legtöbb tartományban és szabadalmakat nyújtanak be a gépeikre. Tehát ez nem csak arculatváltás, valódi ipari tevékenység áll mögötte. Mégis valami megváltozott. A régi gépek azzal vívták ki a hírnevüket, hogy túlélték a gyötrést, a rossz körülményeket és magát az időt. Az újak már más környezetben léteznek, versenyzőbb, szabványosítottabb, kevésbé mitikus világban.
És itt válik furcsává a dolog. Rendszerek omlanak össze, gazdaságok indulnak újra, a tulajdonjog kontinenseken át vándorol, és mégis az eredeti traktorok közül néhány még mindig ott van a földeken, és ugyanazt a munkát végzi, amire évtizedekkel ezelőtt tervezték. 2026-ra a Ford Schritt már nem egyetlen vállalatot jelöl. Az eredeti kelet-német struktúra megszűnt. Gyártósorainak részei olyan nyugati cégeken belül élnek tovább, mint a Case IH, miközben magát a nevet ma is aktívan használják újabb vállalatok, köztük a Kínában működő mezőgazdasági gépeket gyártó egységek. A haladás ebben az esetben nem egyenes vonalban haladt előre, szétszóródott, alkalmazkodott és gépeket hagyott maga után. Szóval mit is hagyott hátra valójában a Ford Schritt? A felszínen gépeket, traktorokat, kombájnokat, olyan mechanikus rendszereket, amelyek elég tartósnak bizonyultak ahhoz, hogy túléljék azt a struktúrát, amely létrehozta őket. Már önmagában ez is történelmi súlyt ad nekik. A mélyebb örökség azonban az ellentmondásokban rejlik. Egy központilag tervezett rendszer képes volt megbízható, skálázható mezőgazdasági gépeket gyártani, amelyek hatékonyan kielégítették a belső igényeket. Ugyanakkor ugyanez a rendszer korlátozta az innováció sebességét és az alkalmazkodó képességet. Amikor a külső nyomás megváltozott, nehezen tudott irányt váltani. Aztán a piaci rendszerekre való áttérés sem oldott meg egyszerűen mindent. A gyors szerkezet átalakítás ipari veszteségekhez, társadalmi felforduláshoz és felemás eredményekhez vezetett. A haladás nem tisztán érkezett meg, kompromisszumokkal járt. Így a Ford Schritt esettanulmánnyá válik. Nem csak egy márkáé, hanem annak példája, hogyan definiálják a különböző rendszerek a sikert. A tartósság, a hatékonyság, az innováció vagy az alkalmazkodó képesség. Minden modell optimalizál valamit és feláldoz valami mást. Ha egy étteremhez hasonlítjuk, a kérdés nem csak az, megérdemel-e egy csillagot, hanem az, mit akar elérni ez az étterem. Egy hely, amely naponta ezreket lakat jól megbízhatóan, más ligában játszik, mint az, amelyik a tökéletességet kergeti egyetlen tányéron. A Ford Schritt nem a tökéletességet kergette, a tömeges funkcionalitást kergette. És talán ez az a kényelmetlen kérdés, ami mindezek mögött megbújik. Amikor haladásról beszélünk, akkor jobb gépekről, jobb rendszerekről beszélünk, vagy csak másféle kompromisszumokról, amiket szebb marketingbe csomagoltak? Mert valahol odakint egy évtizedekkel ezelőtti traktor még mindig megy, és csendben azt kérdezi, a haladás valóban leváltotta őt, vagy csak tovább lépett és remélte, hogy senkinek nem tűnik fel?